Sziasztok, Török Szilvia vagyok. Szeretnék a mai videómban arról beszélni, hogy hogyan kell vállakon, illetve mellkason forgatni a hula-hoop karikát. Számomra ez egy elég nehéz trükk volt, és elég sokáig tartott megtanulni, körülbelül 2 hétig tanultam, úgyhogy minden nap gyakoroltam 1,5-2 órát. Nagyon laza vállakra van szükség, és ezért nagyon ki kell nyújtani a hátizmukat, illetve inkább rögtön mutatom is, hogy hogyan. A nyújtásnál, amit én alkalmaztam, az a klasszikus iskolai cicahát, nem tudom mi az ellentéte, kutyahát. Lényeg, tök mindegy, homorítani és domborítani kell. És azt kell érezni, hogy itt feszül a kar, a hátizom. Veszeget fejjel. Mindezt úgy, hogy a hátunkon van a hula-hoop karika, és közben egyensúlyozzuk. Miután ezzel megvolnánk, csak párszor lendítsd körbe a vállaidon. Ne csinálj még semmit, csak érezd a hula-hoop karikát. Ami nehéz ennél a trükknél, hogy amíg a csípő az kerek, illetve a nyak, meg a láb, így ezeken a testrészeken a legkönnyebb megtanulni karikázni, addig a váll, a szögletes, így ott üt a karika, és ezért egy kört vagy kerekké kell tenni a szögletes formát. Szóval párszor áthajtod a hula-hoop karikát. Nem baj, hogy üt, nem baj, hogy nem megy sokat, csak hogy érezd a karika súlyát. Az előbbi homorítás és domborítás azért is nem csak a nyújtás miatt volt fontos, hanem mert ugyanezt a műveletet, vagy ugyanezt kell alkalmazni a hula-hoopozásnál. Ezt a mozgást kell végezni, illetve amivel még ez a mozgás kibővül, azaz előre, oldalra, hátra, másik oldalra mozgás, tehát ez. Folyamatosságában ezt a mozgást fogjuk megkapni, ami egy elég szokatlan mozgás, ezért is olyan nehéz elsajátítani, és elég fárasztó is. És ha mindez még nem elég, ezt olyan ritmusba kell csinálni, hogy a karika forog. Először talán könnyebb a mellkason forgatni, ott nem üt annyira, mert a könnyök az nagyon sokszor akadályozó, úgyhogy könnyebb először mellkason kezdeni, ezzel a nagyon szokatlan, furcsa mozgással. Tehát előre, oldalra, hátra, másik oldalra, és ezt folyamatosan abban nem hagyva, ugyanis a szögletes testünket azt kerekké kell formálnunk, hogy a karika akadás nélkül menjen rajta. Ez elég fárasztó. Ami még
A vállakon forgatás az szinte ugyanez, csak kibővül azzal, hogy használni kell a két válladat is, a két válladdal is segítened kell azt, hogy kerek legyen ez a forma, nem csak ezzel a mozgással, hanem mindkét kezednek megvan a külön funkciója. Én balkezes vagyok, erre forgatom a karikát ezáltal. Ha jobbkezes vagy, erre fogod forgatni. Mivel balkezes vagyok, nekem ez a domináns kezem. Ez lesz az, amivel az erőt szabályzom és a gyorsaságot. Azzal dolgom vele, hogy elkapjam a hula-hoop karikát, amikor itt van, és meglökjem. A másik kezem az magasságot szabályoz, ha itt a kezemet alul éri a karika, akkor ilyen alacsonyan fog forogni a karika rajtam. Ha ide följön, akkor ide, ha ide itt fog. Ha fölmegy a vállamon felülre, akkor a nyakamon fog forogni. Ilyen például ez. És szintén ezzel a kezemmel, mivel ez a magasság szabályozó kezem, tudom lehozni, például ha felcsúszik nyakra a karika, nem máshogy, mint hogy amikor itt lyuk van, akkor bedugom a magasság szabályozó vállamat a lyukba, és lehozom a karikát. Tehát ha ez itt éri, akkor itt fog, ha ott, akkor ott. Így ennek az egyensúlyban nagyon nagy szerepe van. Tehát ezzel az erőt szabályzom és a gyorsaságot, ezzel pedig a magasságot. Mindezt ezzel a furcsa mellkas mozgással társítva. És ezzel még nincs vége, mert amellett, hogy ez magasságot szabályoz, ettől függetlenül ez sem lóghat itt mellettem, lustán, mondván, hogy ő a magasság szabályzó kezem, neki nem kell csinálni semmit. Ugyanúgy, amikor ideér a karika, el kell kapni, és tovább kell lökni vele. Tehát attól függetlenül, hogy ezzel nem erőt viszek a karika mozgásába, csak a karika magasságát szabályzom, annak ellenére részt kell vennie az egész munkában. Érdemes cserélgetni azt, hogy mikor melyikkel kapod el a karikát. Úgy szoktam, hogy 2-t ezzel, 2-t azzal. 1, 2, 1, 2, 1. Vagy az 1 ide, 1 oda is megy. 1. Lényeg, hogy elkapod a karikát és lököd a karra. Miközben ezt a munkát végzed a mellkasoddal. Cica. Ő a Samu cicám, ő is szerepelni akar a videóban, megmutatja, hogyan kell hula-hoopozni. A következő, amit talán még nem mondtam el, hogy hogyan kell forogni, vállakon pörgetett hula. Még egy nagyon fontos dolog van, amit elfelejtettem eddig elmondani. Azon felül, hogy ilyen őrült el az a vállakra van szüksége tényleg, hogy a kéztartásoddal is segítheted, vagy könnyítheted
a karika mozgását, vagy a gyakorlásodat. Két fajta kéztartás van. Én a úgynevezett Raptor kéztartást részesítettem előnyben, az már pedig ez, mert ugye ezzel így könnyű tekerni, ilyen kis raptorba át kell menni, ilyen laza raptor. Raptor vagyok. A másik, az a hegy kéztartás, az pedig ez. Nekem ez nehezebb, én mindig a Raptort alkalmaztam, amikor tanultam. Úgy éreztem, hogy sokkal lazábban tudnak így a vállaim mozogni, mint a heggyel. Mert sokkal jobban ráül az ember keze vagy könyöken, legalábbis az enyém, és nekem ez sokat segített ez a kéztartás. Tehát a lényeg, ez a nagyon furcsa mellkas munka, amit ki kell gyakorolni, rá kell érezni, és a hula-hop karika mozgásának a ritmusában kell a szögletes felsőtestedet egy karikává vagy kerekformává alakítani, illetve ami még fontos, az az, hogy egyik kar sem pihen, mindkettő mozog. Most a hugomat tanítottam ugyanerre a trükkre hétvégén, és már nagyon régóta gyakorolja ő is. És most hétvégén volt a nagy áttörés, sikerült neki megtartani a vállakon, illetve mellkason a karikát, és az volt neki is a hibája, ami amúgy nekem is nagyon sokáig, hogy a magasabb szabályozó kezét ezt nem mozgatta, csak így állt maga mellett, mint valami, sőt így hátra húzta, és akkor ilyen esetlen, akkor hiába igyekszel a másik kezeddel tolni, nem történik semmi, csak ilyen furcsa valami, ami se nem jól néz ki, se nem kényelmes, és nagyon-nagyon fárasztó. Tehát a magasság szabályozó kéz is ugyanúgy lök, mint a erőszabályozó kéz, csak itt most ez a magasság szabályozó kezem, csak a másik irány. Tehát egyszerre mozog a kettő, nem hagy abba soha. Tudod erőt állítani, magasságot. És hát ezt kell gyakorolni órákon át. Amíg el nem fáradt, hamar el fogsz fáradni. Ugyanis nagyon fárasztó, főleg kezdetekben, de most is, mint hogy hallani, ahogy lihegek. Akkor már, ha nem csinálod, akkor már érezheted, hogy a hasizmod az erősen fáj, illetve jól leizzadtál, ugyanis ez jó kardió edzés is. Raptor póz. Csinálod ezt a nagyon furcsa mozgást, és mellette ezzel a válladdal, meg ezzel a válladdal is lököd a karikát. Szóval ez a vállakon pörgetés. Ne adjátok föl, gyakoroljátok. Nálam ez volt ez a vízválasztó trükk, amit utána megtanultam. Olyan pozitív élményem volt, hogy az elképesztő. Úgy éreztem, hogy most már nincs olyan trükk, amit nem tudnék megtanulni, mert hát ennél nehezebb úgy sem lehet. Nagyjából amúgy így is van. Nekem ez volt az egyik legnehezebb trükk, amit megtanultam. Persze volt még olyan, amivel sokat bajlódtam, de ez volt tényleg az a nagy trükk,
ami amúgy azóta a kedvencem, mert ha megnézitek a videóimat, akkor állandóan a vállakon forgattam a hula hoop karikát, meg mellkason. De ez volt az, aminél tudtam, hogy most már nem lesz olyan trükk, amit ne tudnék megtanulni, mert elég kitartásom van hozzá, és elég akaraterőm. Még amit elmondhatnék, vagyis el is mondok, nem feltétlenül is mondva, az az, hogy hogyan kell megfordulni, miközben vállakon forgatod a hula hoop karikát. A következő trükköt kell alkalmazni, ezt a heggyel tanultam meg, a hegykéztartással. Forgás iránnyal megegyezően kell lépkedni, tehát semmiképp sem megfelelően, mert leesik, vagy ellentétesen, mert leesik. Mindig meg a karika forgásának megfelelően. És azt kis léptekkel, mint egy robot a heggyel, hegykéztartásra. És akkor ezt lehet felgyorsítani, és folyamatossá tenni, majd elhagyni a hegyet. Amiért még érdemes megtanulni ezt a trükköt, hogy az összes jól kinéző trükk az erre épül rá. Úgyhogy nagyon változatosan lehet vele hula hoppozni. És amellett nagyon jó zsírégető hatása is van. Jó fárasztó, jó erős lesz a hasizmod. Nem szabad feladni az első próbálkozásnál sem, az harmadiknál, ötödiknél, de még a 10-nél sem. Egy idő után menni fog, ezt garantálom, csak sok-sok kitartás és sok-sok gyakorlás szükséges hozzá. Sziasztok!